Szóval húsvétkor Erdélybe mentem látogatni a családomat, és nagyon jó volt, mert jobban volt az idő, mint itt Budapesten, és jó volt egy kicsit eltávolodni Budapesttől, mert imádom ez a várost, de néha egy kicsit túl zajos, túl gyors és túl szennyezett. Jó volt egy kicsit a természetben lenni, és állatok között lenni. Gyere ide te! Gyere! De sajnos sokat ettem. Eredeti Erdély. Ez mi? Ebéd? Vacsora? Jaj, nehogy meg itt, hogy megmutasd valakinek, mi van itt az asztalon. Nehogy Isten őriz. Mert a nagyszüleim úgy etettek, mintha egy karácsonyra hízlalt malac lettem volna, és az nem volt jó, de sokat mozogtam is, sokat bicikliztem, találkoztam az egyik legjobb barátnőmmel Romániában, az is jó volt, és tartottam egy kis szünetet a tanulástól, vagyonis máshogyan tanultam, mert most a nagyszüleimmel csak magyarul beszélünk, vagy igyekszünk csak magyarul beszélni, és olyan aranyos volt a nagymamám, mert próbált segíteni nekem a házi feladatommal, és sokszor ő se tudta, hogy miért kell így mondani, vagy így írni. Hagyott apát is, akkor akartam adni neki, nem tudom mennyi maradt vissza, vagy 2 euró, vagy mennyi, hogy csubukkot. No, nem jött el. Király, vissza egész odáig, vissza. Bicikliztem Szent Királyig. Kalota, Szent Király, Zentelkéig, és vissza. Kalota, Szent Királyig. Szent Király, Zentelkéig, és vissza. És nem mentetek itt be a faluba. De Tudom. most tudod, hogy hol van a Kalota be a faluba? Már most Igen, de nem mentem be. De tudod most, hogy itt van a faluba, akkor nem tudtátok, se elmentetek ott körbe a temetőnél vissza. Igen. De Feddig próbált, és ez szerintem nagyon teljesen normális és természetes. Én se tudnék mindent megmagyarázni a spanyolban, hogy miért így működik, vagy és mindegy. És amit észrevettem az az, hogy szerintem egy kicsit finomodott, szerintem az a szó, finomodott a hallásom, mert most már értem, hogy mi pontosan a különbség az erdélyi az erdélyi és a budapesti akcentus között, mert amikor elkezdtem tanulni magyarul, pontosan nem tudtam különböztetni, hogy miért a nagymamám máshogyan beszél. Ő nem székely, de mindig meg is van akcentusa. És ez nem tudtam, csak amikor egyszer voltam egy barátnőmmel, a nagymamámnál, és azt mondta, hogy wow, milyen furcsa, vagy milyen más az akcentusa, és én nem is tudtam észrevenni, de most már igen. És például nagyon érdekes, mert ő mindig azt mondja, hogy máma, és nem ma, vagy leány, nem lány.
mi más? Laska, és az itt tészta, és neki a tészta az a sütemény, vagy sok szót használ, ami románból átvette. Frigider, príza, vagy más szó, lapító is használja. És a román dédanyám is sok magyar szót használ. Kisli majstrâncă, ploaie sigur mincinaș. Például, mit mondtam? Nu biruiesc, nem bírom. Ő is nagyon archaikusan beszél, és mit más mondta? Vegyera, a dumi vegyera, vödör, vagy olaj, nem olej. És amit nagyon imádom is az azt, hogy az egyik magyar tanárom, ő is erdélyi, és nagyon imádom, hogyan tanít, mert érti, hogy van több dialektus, és nem azt mondja, hogy nem, ez helytelen, hanem jó Krisz, értem, amit mondtál, és lehet, hogy ez a nagymamától tanultál, de ez a hivatalos, vagy ez a standard. És például beszéltem egy más erdélyi lánnyal, és ő mondta, hogy az ő tanára mindig azt mondja, nem, ez helytelen, ez nem itt, ez inkorrekt, ez nem mondjuk itt, nem, az nem szabad. És nekem egy kicsit furcsa, mert nem tudom, én amikor tanítok spanyolul például, én úgy tanítom, hogy hát jó, itt Andaluziában így azt mondják, hogy bla bla bla, Galíciában, Katalóniában, és tudom, hogy van más dialektus, és máshogyan használja az ember a nyelvet. Mert nem tudom, amikor az emberek így beszélnek egy régióban, miért ne lenne helyes? Vagy nem tudom, lehet, hogy nem, véleményem szerint nem a legjobb attitűd a tanuláshoz, de mindegy. Az a lényeg, hogy úgy éreztem, hogy fejlődött egy kicsit a magyar tanulásom, mert jobban odafigyelek a részletekre, amikor hallok valamit, és szerintem néha nehéz érezni, hogy fejlődtél, amikor egy nyelvet tanulsz, mert nem mindig látható a haladás. És, azért most erre is próbálok fókuszálni, ne csak azt nézem, amit még nem tudok, hanem azt is, hogy mit nem tudtam először, és mit tudok most. És ahogy mondtam, szerintem most már egy kicsit finomodott a halásom, és szerintem ez is nagyon fontos, mert ha jobban érted a nyelvet, és jobban hallgatsz, aztán szerintem idővel jobban is fogsz beszélni. Nem? Remélem. De mindegy, nagyon érdekes kis utazás volt, és csak annyi, ez a mai gondolatom.